Na, hello, sziasztok, itt DJ Hacker 007, és itt van velem Albok 159, és elérkeztünk a második részhez, és... Ja. Na! Akkor... Ó, de menő cucc van a kezébe. El is dugta. Na, akkor menjünk per home. Tényleg. Parkó úr. Na, itt vagy? Itt vagy? Ja, jó. Csak annyira nincs látom, hogy ez még az. Ki fog dob... Hát mit tudom én? Kérdezzem meg tőle. Na végre már el tudod teleportálni. Hanyason vagy? Parker? Oh, vagy. Lehat. Jössz hat? Az mi? Kit hívsz be? Hallod? Belagoltattam a diámat, volt 21 diám, most meg mit gondolsz, mennyi van? 64. 33! Hogy? Nem tudom, bagoltattam is. Mikor terem? Akkor nem. De nem, most már visszaváltam 21-re. Nem tudom, bedugott vissza. Gyere, Parker 6. És volt 21, 42, és utána meg átvágottam. Ott vagyok. Meghaltam. Nem megyek el. Jó, visszatem. Gabi? A szettemnek annyi. Már nincsen se sapkám, se melvétem. Szóval kell bőr. Na. Parkó úr. Mi? Nincs olyan warp. Parker. Mondom warp. Parkó úr. Itt vagy előttem. Kidobtam a diámat! Most eltűnt a diám! Ott volt a spannon! És visszafelvettem. Hallott, kidobtam a diámat. Láttam! Torkomba ment az édes! Nem hallottalak. Na. Akkor elment a netem. Már megint? Nyom meg az X-et. Ott egy falu.
És itt vannak a jumpok. Na, akkor megyünk parkőr 6. Én jöttem 7. 7 az milyen? Nehezebb? Mi? Jó, ezt nem lehet kivinni. Nagyon nehéz. Na de jó, ügyes vagyok, még oda se tudok. Ja. Olyan melizmam van. Jó, látom, hogy megálltál, vagy csak nekem nincs netem. Megálltam, mert elindítom az MTS-t, és lehet, hogy van egy MTS szerverem. Azt lehet, hogy videó.